Sziasztok, srácok! Ebben a videóban mesélni fogok egy pár kis dolgot magamról, hogy hány éves vagyok, például miért kezdtem el a videózást. Na de nézzük is az első kérdést. Az első kérdés az a hány éves vagyok. Én 10 éves vagyok, és általános iskolában 4-es vagyok. Szerencsére még nem buktam meg, reméljük így is fog menni. Na és hogy mi a nevem? Hát ezt mondjuk sokan tudjátok a csatorna nevéről, Dani Sauter, Sauter Dániel Attila, a teljes nevem, és nézzük is a kérdést. A másik kérdés, miért kezdtem el a videózást? Hát mert van ugye egy osztálytársam, Zalán, és láttam, hogy ő is csinálja ilyen videókat, és akkor elkezdtem én is. Már volt egy csatornám, a Dani Gaming, 380 feliratkozón volt, eltűnt a csatornám, eltűnt az egész fiókom. Nem értem, hogy... Nézzük is a másik kérdést. A következő kérdés, hogy milyen videókat szeretnék csinálni, és milyen tartalmak lesznek. Hát... Először én... Hát nem jutok szóhoz. Meg amit szerettem volna mondani. Egy kis spoiler, a következő videóm az ez lesz. Itt látjátok. Na, ugorjunk is a következő kérdésre. Nem tudom, miért nem tudtam kimondani. Ennyi lett volna magamról ez a kis összefoglaló. Tudom, nagyon rövid videó lett. 40 másodpercnél járunk. Na de, sziasztok! Amit itt mutattam videó, abban találkozunk. Intro a következő videóban lesz elérhető.